Na, sziasztok srácok! Ebben a videóban Roblox stúdiózni fogunk. Ezt a videót egyszer újra kellett vennem, mert ugye játék felvételében, vagyis game vettem fel a videót, és abban nem látszik ez a ilyen menü, hogy itt ilyen gombok, meg minden, hanem csak a pálya, ami fos. Szóval, és most megkérdezhetnétek, hogy mit csinálok. Ez a Blind Shot-nak a kopia, és ezt a játékot már vagy egy hónapja csináltam, csak elfelejtettem. Szóval, csinálok róla egy ilyen rövid videót. Nyilván ezt a kamerát, meg az ilyeneket nyilván nem magamba csináltam, vagyis nem egyedül, hanem tutoriállal, mert én nem vagyok egy mester. Ezt a blokkot, ezt én csináltam, ezt a blokkot, ezt én csináltam, mester munka volt, és a többit meg azt hiszem, tutoriállal. Még mászni is tud a játékos. Igen, tud mászni a karakter. Tudom, szarul, de figyeljetek. Na, gyönyörű. Már csak az a kérdés, hogy hol kéne felhasználni ezt a mászást. Ez lenne a nagyon jó kérdés. Szerintem... Igen, ugye a Blind Shopban van ilyen parkour rész, és ott így a menüben, vagyis a starting részben így van egy ilyen obbi. Na várjatok, csak én most ezt csinálom. Amúgy ne csodálkozzatok, hogy ez a videó nem lesz annyira megvágva, mert most Istenem. Bocsánat, csak elég régen csináltam a videót, ezt nem tudom, miről beszélek. Várjatok. Csak. Jó. Szóval ezt le kell... mi a fasz baja van ennek? Most miért nem... faszom. Bocsánat. Csak leesett a kamerám. Na. Amúgy láthattátok, hogy nem volt annyira a videó mostanában. Ez szimplán csak azért van, mert lusta voltam, és csak ilyen focis YouTube shortsokat töltök fel, amin elég fosok, bár azért az a harmadik YouTube shorts az nem volt rossz, de TikTokra is feltöltöm a videókat, csak ott senki nem nézi meg. Előbb TikTokra töltöm fel, aztán YouTube-ra. Vagyis YouTube Shorts-ra. Várjál. Na, így. Ez gyönyörű, csak ki fog crashelni mindenki.
Várj, belerakom magamat. Ezt meg ki elírtam. Ja, vagy de, mi a faszt írok? Ez nem. Fred, ó, de hülye vagy. Ja, Istenem. Most milyen? 2. Az meg akkor másik nevemet kell. Ezt ide bebasszunk engem. Nyilván adunk láthatatlan falat magamnak, tehát hogy kihagyhatatlan, láthatatlan falat adjunk magamnak. Na várja. Ilyen srácok, ez most ez a rész, ez nem ilyen programozásra, meg ilyenek, meg ezt nem tudok, hanem ilyen, ja. Ezt akkor, és akkor ezt ide transparency-be, így, és oda rakjuk, hogy the creator, vagy csak simán, hogy creator. Stúdiót? Hol van? Hol van? Emberek, hol van? Akkor újra. C-re. Nem. C-re, autor. Hol van? Ja, itt van! Nektek ma volt matek órátok, nekem nem volt. Ugyanis, kedden nincs, de azon kívül minden nap van matek óra. Sajnos, de amúgy most azért jót tanulunk. Ezért törtek. Kreator. Hát azért ilyen trónt adhatnám magamnak, nem? Azért na, gyorsan a toolboxból viszünk egy ilyen King Seat, nem tudom mi angolul. King Seat. És akkor magamat, szerint jó magamat, felvisz. Fúj. Na. És akkor igazából, ja, fordítás, remélem viszi magával, kurva életem. Istenem, jó, hát megvan. Bazd meg. Jó, innen már, a faszom. Pont azért, Isten, most hol vagyok? Kicsit felviszem, ez, jó, akkor már itt csináljuk. Lehet, hogy abban a pluginban ez ilyen R6 modellbe kéne berakni magam. Nem tudom. Ez igen, erre kell. Na, itt van. Nem szigma. De legalább könnyebb lesz editálnom. Ezt a fost. Jó, várjál, forduljál meg. Jó, berakjuk. Végre. Jó, végre. Na azért. Ennek azért már jóval könnyebb lesz. Jó. Rajta, leftal, bocsánat. Jó. Kicsit már feljebb rakjuk. Leftek. Ez így fel. Na, kicsit feljebb. Rajtleg. Jó. És akkor... rakjuk az egészen lassan is. Jó. És akkor leftleget. Feljebb. Jó. Rajtleg. Feljebb. Jó. Left arm. Feljebb. Kicsit feljebb. Jó. Még kicsit feljebb. Shift. Úgy. És akkor a left vagy right arm. Ilyen. Kicsit fel. Jó. És akkor ezt ilyen lerakunk. Így. Nézzük meg, és ez lesz a videónak a vége. Hoppá, micsoda eső hangok. Bum, itt ő a King, ő a
megváltunk, ő mindenünk. Ha ő nem lenne ez az egész játék. Közben, bazd meg. Na, de halljál már meg! Na, és akkor... Jó. Jó, lehetséges. Tehát, hogy én vagyok a legjobb, szerintem. Bár... Jó. Na, szerintem szeres. Srácok, amúgy még látrakok neki egy kéz animációt. Na, azt majd a következő videóban császtok.